Én a családomat szeretem a legjobban. És ezt hogy mutatod ki? Hát jó viselkedem. Azért szeretem a vónénit, mert ő kedves velem. Én szeretem Anát és úgy, hogy jó viselkedek. Anikámat szeretem a legjobban, és úgy, hogy megölelem őt, adok neki egy puszit, mikor mindig felkelek, azt mondom neki jó reggelt. Így vélekednek a szeretetről a város óvisai. A hagyományokhoz híven ők nyitották meg a Schréter Ferenc Népfőiskolai Egyesület idei szeretetnapját március 17-én. Szeretett nap az idén 8. alkalommal került megrendezésre. Mai napon a városunk óvodásai szeretett morzsákat hintettek. Értjük ez alatt azt, hogy táncoltak, kaptak egy szívecskét, amin a szeretett napnak a dátuma. Egy figyelemfelkeltő akció ez a mai nap tulajdonképpen. Azt gondoljuk, hogy a társadalom számára a szeretet, mint kapocs, egy nagyon fontos alapérték és alap, amit érdemes hangsúlyozni, érdemes megállni, érdemes figyelni rá. Elsősorban a generációk közötti készfogást szeretnénk elősegíteni azzal, hogy az idős korosztály mellett a legkisebbeket, az óvisokat is mozgósítjuk erre az akcióra, erre a napra, a szeretett napunkra, ami már azért már két napos rendezvényén nőtte ki magát, és ez számunkra tényleg nagyon fontos alap, hogy erről beszéljünk, emlékeztessünk rá mindenkit. Úgy érzékeljük, hogy van rá szükség, egyre többen látogatnak el minden évben, úgy gondolom már hagyománnyá vált, és várják az emberek, hogy ha március, akkor szeretett nap a Schréternél. Erre az alkalomra van egy mottónk, csak a szeretetet lehet vég nélkül osztogatni úgy, hogy közben mégsem fogy el. Én azt gondolom, ez egy nagyon jó összefoglalása ennek a rendezvénynek, ennek a hagyománynak, hogy figyeljünk egymásra, szeressük egymást, ne csak ezen az alkalmon, hanem az év minden napján. Itt tavasszal talán ez egy különösen jó dolog, karácsonykor ott van a szeretetről szól minden, itt talán tavasszal is érdemes szólni róla, hogy azért ennek a lendületnek érdemes kitartani az év további részére is. A kicsit idősebb korosztályt szólították meg még aznap délután a József Attila Művelődési és Konferencia Központ klubtermében. A szeretetnap keretében nyílt meg Pusztai Patrícia első önálló kiállítása. Ugye nagyon-nagyon érdemes ez egyenként majd a képeket végignézni. Ugye van egy közös vonása, hát ő még ugye fiatal hölgy, ugye a képeken megjelenik a fiatalság, megjelenik a szerelem, megjelenik az a tisztaság, az az üdeség. A tárlatot Cenegál István festőművész ajánlotta a közönség figyelmébe. Március 18-a már a szépkorúakról szólt. Jó lenne, hogyha minden nap a szeretet napja lehetne. És én azt gondolom, hogy ez a rendezvény ez mindig lök annyit, hogy még néhány napig a rendezvény után is legalább azok, akik részt vettek, vagy akiket ez megérintett, ezzel feltöltekeznek. De ahhoz, hogy ez még jobb legyen, én abban kérném mindannyiótok segítségét, hogy a gyerekeket, a fiatalokat minél inkább tanítsuk meg arra, hogy szeretni jó.
Így nyitotta meg azt a szeretetnapi rendezvényt Dóra Ottó Salgótarján polgármestere, ahol is a megjelentek több előadást is meghallgathattak a szeretet témakörében.